Indulhatsz, Marci. Még nem! Nyugodtan mehet. De egyedül! Egyedül, hát mi baj az? Hát elég. Nem fut, nagyon ügyesen csinálja. Próbáld meg nagyon lassan. Az nem baj. Miért ne lenne baj? Nagy a kilengés. Nézd ide, pici. Jó. Engem a közepén fotóztál. Most, ide nézel. Jaj! Milyen kis bátorja. Nincs fényom, akkor meg nem jutott odáig. Igen. Menjél. Megvárom még át. Apa, még ne gyere! Ne menni! Senki sem merjen menni. Én is ezt mondom. Tényleg azért a közepe rendesen inog, meg oldalra, Igen. meg minden. Én azért végig megyek rajta még kétszer. Így oda-vissza. Én is? Te nem. Rendesen bemozog. Ne csinálj. 15-en.